Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit újra a Marcell konyhájában. A mai napon egy igazi húsos kedvencet fogunk elkészíteni. Egy őzgerinc formában megsült karajt, ami csülökkel, sajttal és békönnel lesz megtöltve, illetve körbezárva. Ez a húgom kedvence egyébként, úgyhogy nézzük is meg először a kikészített terméket, hogy mik is kellenek ehhez. Tehát liszt, kelleni fog 3-4 darab fölvert tojás, amit kicsit meg kell sózni, a már előre megfőtt csülök, ez körülbelül tehát egy olyan 2-3 tenyérnyi csülök, 1 kg karaj, bocsánat, nem tarja, nem karaj, már kigloffolva, illetve bacon szalon, ez 200 g-os, összesen elég lesz, biztonság kedvéért vegyünk 2 csomaggal, de elég lesz egy is valószínűleg. Sajt megközelítőleg egy ilyen 400 g sajt elég lesz, de én mindig többet teszek, mert a sajtból soha nem lehet elég. Első nekifutásunk, őzgerinc forma, és ezt követően belehelyezzük a bacon szalonnát. Megfőjük a szalonnánkat, szépen egyesével, minden el szoktam tenni egy ilyen marékkal. Az első mozzanatunk, nem mindegyik olyan szép szalonna, akkor esetleg, hogyha így elvékonyodik, lehet duplán rakni. A lényeg, hogy amikor ide helyezzük az őzgerinc formába, túl kell lógatni mindkét oldalára a szalonnánkat. Ez lesz a külső réteg, ami összetartja a karajt, illetve a benne lévő tölteléket. Tehát így mindkét oldalra egy nagyon picit túllógatjuk, és középen is érjen teljesen lentre. Most nem fogom végigrakni, lesz egy kis pillanat a videóban, amikor megállunk, de egyébként annak az a lényeg, hogy végigrakjuk az egész őzgerinc formát, és tehát igazából az elsőhöz képest ugyanúgy összeérjen, és nagyon nagy változást ebben nem kell végrehajtani. Következő mozdulatunk, miután végigraktuk bacon szalonnával az adott formánkat, szépen a kis kikloffolt karajunkat egyesével majdnem, hogy panírozzuk, azzal kivétel, hogy először lisztbe, és utána tojásba rakjuk, és a végén a prézlit elhanyagoljuk. Kicsit kitérek, hogyha valaki esetleg úgy szeretné, nyugodtan rakhat le prézlit is, de én nem tanácsolnám, mivel nagyon merev lesz a hús, és nem lehet olyan szépen hajtogatni, de mindig kreatívnak kell maradni. Tehát miután beraktuk a tojásban, mivel nem annyira szép a egységes alakú a húsunk, ezért kicsit helyezkedni kell, szépen rakosgatni kell. A lényeg az, hogy először a szélére rakunk egyet, hogy lássa, mindenki értse, középen a csülkös sajtos töltelék lesz, és a hússal, illetve a baconnel fogjuk betekerni. Egy picit ezt is túl kell lógatni, kb. A bacon szalonna magasságáig kell túllógatni a húst is. És ugyanezzel az eljárással, hogy a bacon szalonnát, így a húst is végig is szépen panírozgatjuk befele, és rakosgatjuk ki két oldalt, illetve a két szélét a formának. Semmi ördöngősség nincsen eddig benne. Amire felhívna a figyelmet, hogy érdemes a csülköt sokkal előbb nekiállni főzni, azért egy 3-4 óra hosszát ez is főtt. És ha megnézitek, látjátok, így félig behelyezem, hogy ne legyen luk, összeérjen a másikkal, túllógva a hús, és a másik oldalra főbe tenni a másikat. Jó, és végig is értünk a formánkkal, kiraktuk a gyönyörű szép karajokkal. Ha megnézitek, mindkét oldalra ki vannak lógatva a húsok, végig mindkét szélén is, középen összeér, nem lukas, és ezzel végeztünk is egyenlőre.